Csak arra kell figyelni, hogy szépen kiszárítsam a kutya szőrét, tehát én így szoktam. Tehát kefélés vagy nem? Igen. Ez egy alapfontos dolog, igen. Ezek a nagyon jó kis kefék vannak, amik különböző szőrhozhoz, különböző kutyatípushoz, meg szőrtípushoz, és akkor, amikor megvolt a fürdetés, akkor ugye azt mondtad, hogy sampon, balzsam, igaz? Balzsamban állhatom valamikor sokáig is. Ugye ez még megint kutyaszőr függő. Hát ez kutyaszőr függő, igen. Nem van olyan szőrtípus, nyilván a kemény szőrűekre nem rakunk balzsamot, de hol az a cél, vagy egy kiállítási kutya, hogy növeszteni szeretnénk azt a szőrt, ott elengedhetetlen. Oké. És akkor utána jön a mosás, de azt meg is fogod majd mutatni. Igen, fog majd jönni egy kiskutyus nem sokára, és akkor rajta bemutatom. Oké, és... Meg is jött. Meg is érkezett. Úgyhogy el is. A teljes videót megnézheted a YouTube csatornánkon.